Tudja, nagyságod, nem érdemes másért élni, csak a nőkért. Az élet a szép hazugságok láncolata. Nincs a szerelemnél meghatóbb érzemény. Csak a szerelem az, amely képes visszavarázsolni a régen letűnt idők illúzióját. A nők gyöngétségére nagyobb szükség van, mint valaha, mert minden nő, még a legközönségesebb is, rokonságban van a holddal, a túlvilággal, a babonával. Csak a nők javíthatják meg az állati sorba jutott férfiakat, és minden alkalmat meg kell adni a nőknek, hogy a javítás munkáját elvégezhessék a férfiakon. Ne erről beszéljen, Szimbád úr! Ismerjük mi már egymást. Maga lump, dagadt arcú, szürkehajú, elzüllött ember. Nem bízhatom magára tovább a becsületemet. A sötétben akkor is eszedbe jutok. A többé nem látsz. Istenem, adja a nyugodt álmot, csöndes éjszakát. Engedd meg, hogy soha se halljam, mit locsognak a nők a fülembe. Segíts, hogy elfelejtsem a hajuknak illatát, a szemüknek különös pillantását, a kezüknek az ízét. Istenem, vigyázz rám, hogy sose kerüljek a nők kezébe. Legyen feleség. És a paráználkodással hogy állunk? Volt az is. El akartam csábítani egy gyerekkori barátom kedvesét. Talán el is csábítottam. Nem itt kezdődött a rombásom. Talán mindenütt voltam, bálban és temetésen, erdőben és vízparton, bűnben és erényben. Sokat utaztam, most elfáradtam.